Abaújszinán járunk, a magyar határ közelében. A középkorban erre vezetett a legfontosabb északi kereskedőút Budáról Kassára, a Szepességbe, majd tovább Krakó felé. Itt a műemlék református templomban kezdte segédlelkészként szolgálatát Géresi Róbert, aztán itt lelkész lett, majd később püspök. Árpád-kori templomról van szó, magán hordozza a román építészeti stílus és a koragótikának a jellegét, és a 13. században épült föl az épület két fázisban. Egyszerre épült maga a szentély és a hozház rész, és később épült hozzá a templomnak a tornya. Az abaújszinai templom egy vármegyei dokumentum szerint a tatájárás idején már állt, valószínűleg a tatájárás után épült. Megépítését az is segíthette, hogy IV. Béla 1249-ben földterületet és kereskedelmi jogot adományozott a településnek. A templom valaha boltozatos és csúcshíves volt, de a történelem viharaiban ez részben elpusztult. Így freskók helyett itt a reformáció hősei láthatók a templom belsőben. 20. századnak az elején kerültek fel egyébként ezek a festmények, amelyek részben festmények, részben pedig ilyen kartonlapra fölfestett arcképek vannak fölhelyezve. Egyik oldalon az európai reformációnak legjelentősebb személyiségei, ide tartozik még Calvinon és Lutheren és Zwinglin túl a csereformációnak jelentős személyisége, például Hus, és azért kerültek erdélyi fejedelmek is a mennyezetre, mivel az erdélyi fejedelmek nagy hatása voltak ennek a régiónak az életére nézve is a meghatározott történelmi időszakban. Minden templomnak külön története van, és hát a kutatás mértékének is vannak határai. Az első kutatás során kiderült az, hogy gyakorlatilag három építési periódusban épült. Nyilvánvaló, hogy a hozház és a szentély a legkorábbi, és ehhez épült a sekrest. Az egész kutatás azzal indult, hogy előkerültek ilyen hatszögletes építmény maradványai a sekrestje helyén, és akkor előjött az a ilyen szokásos kérdés, hogy akkor mi lehetett korábbi. Kiderült végül is, hogy a hatszögletes építmény a sekrestyeként épült a szentély mellé, és ugyanúgy ehhez a templomhoz épült a torony is. Tulajdonképpen két stílusnak a jegyei láthatók, tehát egyrészt a maga a templom formája ezekkel a rézsűs ablakokkal, az inkább ilyen román kori, a karzat viszont az már egyértelműen eléggé jellegzetesen gótikus. A szinai templom legszebb és legfontosabb részlete a déli kapuzat. Szürkekőből faragott, két oldalt emberalakos domborművek koronázzák. A rejtélyes személyekben nincs okunk más sejteni, mint amit mások is feltételeznek, a település jótevőjét, IV. Béla királyt és feleségét, Lascaris Máriát, fejük fölött egy-egy angyallal. Vannak írásos adatok is, hogy itáliai mesterek dolgoztak itt, de kevés ilyen konkrét adatot tudunk mondani. Ami még érdekes, ennek a sekrestnek ez a hatszögletes formája, ami hát arra utal, hogy nem egy puszta sekrestje lehetett, de valamiféle kápolnaként is működhetett. Gyakorlatilag 20 évvel ezelőtt vettük fel a kapcsolatot a Teleki László Alapítvánnyal, és az alapítványi támogatás az nem csak elsősorban forrás jelentett, hanem szakemberekkel való kapcsolattartást is, és a magyarországi és felvidéki szakemberek segítségével sikerült 18 évvel ezelőtt a templomot külsőleg megújítanunk. A belső felújítás pedig másfél évvel ezelőtt kezdődött el. A szlovákiai református egyházban külön műemlékbizottság foglalkozik a templomokkal, nyilvántartásukban 34 műemléktemplom szerepel. Együttműködve a budapesti Teleki László Alapítvány szakembereivel, ezek közül 18-at vettek fel a felújításra javasoltak listájára. Abaújszinán 2001-ben a restaurátori munkát természetesen falkutatás előzte meg, egybefüggő falképeket kerestek, de sajnos nem találtak. Az első kutatás során a sarkokban találtunk egy freskó
réteget. Most, amikor nagyobb felületeket sikerült letisztítani, akkor kiderült, hogy kétszer át volt festve, tehát két freskó réteg is volt. Tehát itt lehetséges, hogy vannak nagyobb freskó felületek, de ahhoz le kéne tisztítani az egész északi, meg a déli falat is. Tehát ilyen templom felújításra mindig mérlegelni kell, hogy mennyire lehet szétszedni a templomot. A viharos történelemhez az is hozzátartozik, hogy a 17.-18. századi ellenreformáció idején a gyülekezet fegyvert ragadva is kitartott a hite mellett. Itt a templomban található elhelyezve az a síremlék, amely Bódi Zsigmondnak állít emléket. A legenda szerint karddal, tehát fegyverrel védte meg a templomot, hogy református kézben maradhasson. Hát a 17. századnak az első felébe ugye komoly ellenreformációs tendencia volt itt egész Felső Magyarországon, és hát abban az időben elég sok református közösség elveszítette a templomát. A labújszínai gyülekezet esetében ez nem így történt.